Nem semmi egyedül lenni egy ilyen hatalmas római teátrumban. Pap, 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 pap. Na igazán frissítően indult a reggel, ugyanis nem volt meleg víz a zuhanyban. Itt van amúgy nagyon menő zuhany, úgyhogy egy jó jeges, vizes, hajmosás zuhanyzás következett. Megyünk Boszrába, ami nem csak attól érdekes, hogy egy római kori színház van ott, hanem ez a nabateánusok egyik városa volt, és a nabateánus kultúra az ugyanaz, amely létrehozta Petrát, a híres jordániai Petra városát, és Szaúd-Arábiában is sok emlék fűződik hozzájuk, na szóval ide megyünk most. Most először is bemegyünk Damaszkusz belvárosába, a modern belvárosába, és veszünk színkártyát. Nincsen szír színkártyán, pedig az kell. Azt mondták, hogy 35 GB-ot tudok kapni 40 000 helyi pénzért, ami 5 eurónak felel meg. Tehát 35 GB, 40 000 szír font, és az 5 euró, tehát 2000 forint nagyjából. Hoppá, high speed interneten van, és egyébként tényleg nagyon hasít. Szóval ez itt Boszra római színháza mögöttem, egyáltalán nem néz ki színháznak, de mindjárt kiderül, hogy miért nem. A nabateusok, vagy más néven nabateánusok hoztak létre itt egy jelentős várost. A nabateusok egy arab törzs tagjai voltak, ez a törzs egyre inkább észak felé haladt, és a sivatagi kereskedelmi útvonalakat, karavánutakat ellenőrizte. A nabateusok hozták létre Petra városát is, ez Jordániában található, Jordánia innen elég közel van, Petra az pont nem annyira. A nabateus uralom az egészen az első századig tartott Krisztus után, amikor is elfoglalták a rómaiak, még azt is meg tudom mondani elég könnyen, hogy melyik császár idejében. Trajanus császár idejében foglalták el, és akkor a rómaiak építettek itt egy jelentős várost, például egy római színházat is, ez található ott bent, és itt ezen az egész vidéken egy jelentős római város jött létre, amit aztán később a bizánciak vettek át, még nem az arabok meg nem hódították. Khalid ibn al-Walid, ugyanaz a jelentős arab hadvezér, aki Damaszkuszt is elfoglalta, és aztán az 11. században, ugye a magyar Szent István király után picivel, az egykori római színházat körbevették egy erőddel, ezért látható ez most itt. Itt van tehát Boszra ősi városa, nabateus alapokra építkező római, majd pedig bizánci, majd pedig arab város. Itt látható ennek a városnak a víztározója. A hegyekből, illetve a Jármuk folyóból érkezik ide a víz. Szóval, hogyha magas a vízállás, ez főleg télen van, és hát nem olyan, mint most, akkor valaki, hogyha igazán kemény gyerek, akkor itt végig nagy lendületet véve neki tud futni, és ide puff egy fejest ugrani a vízbe. Hát ezt most így nem tudnám meleg szívvel ajánlani. Szóval ezek között a romok között, tehát római, bizánci, arab romok között családok éltek egészen a polgárháború kitöréséig, tehát nagyjából 2010-ig. Akkor menekültek el nagyon sokan, például Jordániába, vagy Szíria egyéb részére, vagy a világban máshova. És itt látható, hogy alakították át ezeket a régi romokat, hogyan használták ezeket az épületeket. Ez itt a vendégbejáró.
az pedig a rendes családi bejárat, és láthatjuk, hogy egy ilyen kőfal választja el a két részt, és hogyha mondjuk szeretnénk a kertünket feldobni valami egyedivel, akkor például egyszerűen fogunk egy római vagy görög oszlopot, és csinálunk belőle kerti asztalt. Ha pedig mégis át akarjuk hívni a vendéget a lakásunkba, a lakrészre, akkor erre itt áll rendelkezésünkre egy remek ajtó. És bejöttem egy másik házba, egy másik ház udvarába, és hát nagyon izgalmas. Ha valaki járt már Pompejben, vagy látott római házat, római villát, akkor ehhez kicsit hasonlatos láthatott. És hát, ahogy a római birodalom, amikor összeomlott a nyugat-római birodalom, a Fórum Románumon pásztorok, juhászok vették át az uralmat, tehát legeltettek konkrétan az egykori birodalom egykori központjában. Hát itt is azt látjuk, hogy a díszes vendégteremből birka akol lett. És hát még egy dolog, ki ne szeretné feldobni a háza bejáratát egy virágágyással, egy ilyen kellemes kis edénnyel, ahova gyönyörű virágokat ültethet. És hát mi sem egyszerűbb ennél, főleg akkor, hogyha van a közelünkben egy római vagy bizánci szarkofág. Ez a palota, amelynek a maradványait itt látjuk, ez pedig a Trajanus palotája névre hallgat. Elvileg a várost meghódítató Trajanus császár számára épült. Szóval az egykori dicsőséges épületek között kecskék legelésznek. Hello! És ez itt egyébként a nabateusok által épített templom. Ezekben a fülkékben szobrok voltak, és ez volt itt Allatnak a temploma, egyfajta harci istenségnek, a háborúk istenségnek a temploma. Onnan lehet könnyen megjegyezni magyarul, hogy úgy van írva, hogy állat. Ez itt a Nabateus kapu, azért hívják Nabateus kapunak, mert a nabateusok idejében épült. A rómaiak ugye 106-ban foglalták el Krisztus után a várost, addig nabateus kézben volt, és amikor jött az egyszerű nabateus dolgozó, akkor ezen a kapun tudott keresztül menni, és egészen Allat Isten templomáig itt el tudott gyalogolni, és látható, hogy hol volt egykor az utcaszint, ott lent. Ugye szoborfülkék végig, és utána itt jól láthatóan a rómaiak is megtartották a városnak ezt a struktúráját. Itt ez a főút vezet az ottani kaputól a Nabateus kapuig, és utána a város központjában lévő Allat szentélyig. Így nézhetett ki valamikor ez a Szent Szergius és Bacchusról nevezett templom, bent ilyen freskók. Hát most ez marad belőle. Hát ez nagyon szomorú azért. Ugye itt lehetett a főoltár, gyönyörű mozaikok, ezek is megsemmisültek. Ez pedig itt az oltárkő széttörve, ennek itt kellett állnia. Bohájra vezette ezt a kolostort szerzetesként, és Mohamed próféta 13 éves gyerekként erre járt, és akkor beszélgetett Bohajrával. Lenyűgöző épület ma is, így 1500 év után. Itt egy római shopping center, két oldalt mindenhol díszes boltok voltak, az pedig már egy mecset egy későbbi korból nyilván. Ez pedig itt a fürdő. Azt kell mondjam, hogy ez a Boszra ez 100 000-szer izgalmasabb, mint amire gondoltam. Én azt hittem, hogy itt van a római színház, aztán nagyjából készen is vagyunk, de hát nem. Egy komplett város, rengeteg réte, ugye római, bizánci, sőt még előbb a nabateus, aztán az arab. A színházba még be sem mentünk, de majd most. Most az arab citadellán keresztül lépünk be a római színházba, itt is szarkofág. Szobrok, motor, szarkofág, szobrok, szarkofág.
és belépünk az arab citadellába. Merhaba! Na itt látszik, hogy ez itt a római színház része, mint a Kolosseum Rómában, és ez pedig itt az arab citadella. Nem semmi egyedül lenni egy ilyen hatalmas római teátrumban. Szóval itt is kiválóan látszik, hogy ez itt a római amfiteátrumnak a maradványa, ez itt az arab citadellái, itt pedig az arab tornyot eleve ráépítették a citadellára, helyesebben a római amfiteátrumra, és itt meg egy korán idézet is van mögöttem, itt pedig folytatódik a védmű. És itt pedig egy eredeti bizánci mozaik a falon, karaván halad fölül, vadászjelenet, itt pedig szőlőt szüretelnek, illetve postagalambot képeznek ki. Itt pedig beúszik egy szír 1000 dináros. Érdekes módon ugyanaz az ábrázolás. A túloldalán pedig maga a boszrai amfiteátrum. Tadám! Na jó, hát ez nagyon kemény, de gyertek el Posztra. Összeállítottam egy ilyen költeményt, ez a malfúf, ami rizssel töltött, jelen esetben káposztalevél és nem pedig szőlőlevél, de az is malfúf lenne. Most meg is kóstolom. Hát ez úgy az, ami. Ez pedig, amire az a tippem, hogy zöldbab. Az pedig zöldbab. Szóval ő itt Ahmad, ő ennek az étteremnek a tulajdonosa. Szóval Ahmad várja a vendégeket itt a Trajanus étterembe. So thank you very much again, Ahmad. You are welcome. I hope to see you again here. Yeah. We see more people with you, and we are happy when we see more tourists come to this area again. Shukran. Good luck. Nice to meet you. Auf Wiedersehen. Visszajöttünk Damaszkuszba, jól azt hittétek, hogy vége van a mai programnak, és nem lesz több mecset, meg történelem. Nagyon tévedtek, ugyanis most még elmegyünk a Zainab mecsetbe. Ő Mohamed unokája volt, és nagyon érdekes a története, el fogom mesélni. Ja, és teljesen leégtem. Damaszkusztól délkeletre egy külvárosban vagyunk, Saida Zainabban. Saida Zainabról kapta a nevét értelemszerűen. Zainab, ő Mohamed unokája volt. Na de hogy jön ki ez? Mohamed első felesége, és egyben az iszlám első követője Hadija volt. Mohamed és Hadija közös gyermeke volt Fatima. Fatima pedig Alihoz ment férjhez.
Ugye ez az az Ali, aki utána a síták első imámja lett, és a síták ezt az Alit ismerik el az első kalifának, tehát Mohamed jogos örökösének. Szóval Alinak és Fatimának több gyermeke született, így például Hüsszein, és kikapcsolom meg katonai ellenőrzést. Szóval Alinak és Fatimának az egyik fiúk volt Hüsszein, aki a kerbalai csatában veszítette életét 680-ban, és az egyik lányuk pedig Zainab volt, tehát Zainab Hüsszeinnek volt a testvére, és Zainab is ott volt a kerbalai csatában, de ő túlélte, és utána Kufába menekült, majd pedig Damaszkuszba, és Damaszkuszban és Kufában is a kerbalai csata hírét vitte, tehát ő a kerbalai csata egyfajta krónikásává is vált, és mint ilyen a sítáknak különösen fontos személyisége. Tehát ez az Zainab, aki Mohamed unokája volt, ő van itt eltemetve a 12-es síták szerint, tehát azon síták szerint, akik például Iránban vannak többségben. A síták másik irányzata szerint egyébként, az izmaiták szerint Kairóban van eltemetve. De most nem fogunk igazságot tenni, nagyon sok síta ide jár, hogyha Zainab sírjához akarnak menni, úgyhogy ezt nézzük most meg. Most vissza kellett menni lerakni a táskát, de szóval a kerbalai csatáról már sokat beszéltünk Irakban, Kerbalában. Ez annak a szimbóluma, hogy a zsarnokság az elnyomás ellen, ami Yazid képében jelentkezett. Yazid volt a damaszkuszi uralkodó, ő volt Hüsszein ellenlábasa, szóval, hogy ellenük harcoltak és elestek a csatában. A kerbalai csata nagyon-nagyon fontos a síták számára. Na, nézzük meg! Ott van velem szemben Zainab sírhelye, és ettől az úrtól az előbb kaptam Ramadanra egy kis édességet, amit most a gyerekek kapnak. Szóval a hagyomány szerint Mohamed unokája, lány unokája Zainab itt van eltemetve. És itt érdekes módon a nők el vannak szeparálva, hogy egyébként sok helyen Iránban és Irakban is láttam, de itt például Damaszkuszban máshol nem ezt láttam. Tehát a nők ott vannak azon a kerítésen túl. Egyébként azért is hasonlíthat eléggé az Iránban található mecsetekhez, mert ezt is iráni pénzből építették, és hát a dizájn is kicsit azokra a síita nagy mecsetekre emlékeztet, amiket Iránban láthatunk. Egyébként 1990-es ez a felújítása ennek a mecsetnek, tehát nem annyira régi. Na most tényleg visszamegyünk Damaszkuszba, és nagyjából vége a napnak.